Ede-bede. Ede-bede rossz van. Hát, amint láthattátok, ebben a videóban is lesz bőven minden, móka, kacagás, eszméletlen gyönyörű felvételek a fennsíkról, naplemente a felhők fölött, tehenek sétálnak az úton, de hogy is kezdődött mindez? Úgy, hogy a lányom imád mászni, pici gyerekkora óta mindig mindenre fölmászott, úgyhogy nagyon örültünk, amikor kiderült, hogy itt Madeirán is van egy ilyen kis mászóközpont. Először csak napi jegyet vettünk, hogy egyszer-kétszer mászhassanak, amikor kedvük van, de aztán kiderült, hogy lehet venni személyjegyzést, és konkrétan megtanítják őket mászni a különböző technikákat, és ezt imádják. Kaptunk egy nagyon szuper edzőt, a Steve-et, aki szívvel, lélekkel oda van a gyerekekért, és a mászásért, úgyhogy sikerült még jobban megszeretetnie a gyerekekkel a mászást, úgyhogy mi már indultunk versenyen, majd mindjárt mutatok abból is pár képet, és most már kinti sziklás mászásokra is megyünk, és akkor jutunk majd el a fennsíkra. Ha valaki jön Madeirára, és úgy gondolja, hogy szívesen mászna, én ajánlom, hogy jöjjön el ide, minden felszerelést megkap hozzá, cipőt, krétát, egy egynapos belépő 4 euró gyerekeknek, 8 euró felnőtteknek, és akkor itt ki lehet próbálni magad. Szóval ahhoz a falhoz van egy applikáció, Moonboard nevű applikáció, letöltjük most. A zöldön kell kezdeni a kezével, igen, és csak a kékeket használhatja, és fel kell jutni a pirosig. Tehát még egy applikáció is segít a tájékozódásban. Ha letöltitek, akkor kiválaszthatjátok, hogy kezdő, haladó vagy profi szinten akartok egy pályát, és akkor a kis ledek világítanak, és azok mutatják, hogy melyiket szabad megfogni, hogy feljussatok. De ez már alapvetően egy igen nehéz pálya, mivel ez a fal nem derékszögben áll, hanem kisebb szögben dől a talaj felé, és így sokkal nagyobb súlyt kell megtartanotok. Akit érint, itt lehet bitcoinnal is fizetni, mint Madeirán számos helyen, rengeteg helyen, úgyhogy erről szerintem fogok majd legközelebb egy külön videót csinálni, mert úgy gondolom, hogy esetleg sokakat érdekelhet. 4 hét személyedzés után Steve ösztönözte a gyerekeket, hogy vegyenek részt a gyerekek versenyén, és így hát mi is elindultunk, és egy újabb élménnyel gazdagodtunk. Mikor megérkeztünk, már eleve ott voltak a cipők kikészítve, mindenkinek névre szólóan tudták már, hogy hanyas mérete van, kaptak ilyen kis néptáblákat, amit a hátukra kellett rögzíteni. One for you, and one for you. Aztán korosztályokra bontva mindenki megkapta, hogy neki melyik pályát kell megcsinálni, és hogyha ott eljutott a topig, a tetejére, akkor 1 pontot kap érte, hogyha pedig csak a feléig, a zónig, akkor fél pontot. És 10 pályát kell mindenkinek megcsinálni, és ennek alapján fogják rangsorolni a végén a saját kategóriájában, hogy hány pontot ért el. Az én kis drágáim stratégiai megbeszéléssel kezdik, Maja végigment minden pályán, elmondta Noelnak, hogy szerintem mit, hogy kell csinálni, apa is besegített. Természetesen itt már nagy volt az izgalom, a feszültség, Maja konkrétan beparázott 1-2 pályánál. Aztán jött Steve, átbeszélték együtt is minden pályánál, hogy milyen technikával megcsinálni, és természetesen ezt követően Maja a pikpak fölmászott itt is. So good morning everyone, welcome to the first boulder competition here in Madeira. Ez az a mozdulat, ami most fog következni, amitől annyira félt, amikor egyszerre kell a 2 kezével elengednie és átkötni a középsőre. Ettől nagyon félt, hogy akkor itt most ő le fog esni. De Steve végig ott volt, ösztönözte, hallgassátok. Come on Maya, that's it Maya. Come on Maya. Hold it, that's it Maya. Breathe. Come on Maya. You can do this Maya. You can use the ball if you want. Come on Maya. A toppot kell 3 másodpercig tartania, és amikor lent a bíró azt mondja hangosan, hogy top, akkor elengedheti, lejöhet, és teljesítve van a pálya. 10 pálya van mindenkinek, a különböző korosztályoknak különböző pályák, azt látjátok, hogy melyik van kihúzva a Maja korosztályában, és minden pálya alatt áll egy bíró, neki kell odaadni a papírodat, és ő sorrendben teszi egymás alá, és szólít, amikor te következel. És ők végig ott vannak alul, és figyelnek, és vigyáznak rád. És nézik, hogy elérted-e a toppot, vagy pedig a zónt. Ha a zónt éred csak el, akkor az fél pont, ha a toppot, akkor az 1,5 pont.
Hallottátok biztosan, hogy mindenki egy emberként szurkolt itt is a Noelnak, semmilyen megkülönböztetést nem érzünk, hogy mi külföldiek vagyunk, vagy újak vagyunk, segítenek, mindent mondanak angolul is, egyáltalán nem probléma, hogy nem beszélünk portugálul, illetve beszélünk, de nagyon szívesen beszélnek, úgy tűnik angolul, még talán örülnek is neki, hogy elmondhatnak mindent portugálul is, meg angolul is, néha azt érzem. Semmilyen hátrányos megkülönböztetést nem érzünk amiatt, hogy mi más nyelvet beszélünk, merünk beszélni magyarul, egyáltalán nem szégyeljük, vagy nem feszengünk amiatt, hogy mi magyarul beszélünk. Voltak itt rajtunk kívül hollandok, dánok, itt volt Majának a régi tanárnője, aki cseh, és mindig próbáljuk kitalálni, hogy ki milyen anyanyelven beszél. Alapvetően egy jó beszélgetési témát ad, hogy megkérdezzük, hogy a másik honnan jött, vagy milyen nyelvet beszélnek. Úgyhogy semmilyen probléma, semmilyen hátrányos megkülönböztetés Madeirán senkit soha nem fog amiatt érni, hogy ő nem portugálul beszél. Sőt, inkább az a probléma, hogy az ember próbál portugálul beszélni, és használni azt a kicsit, amit már megtanult, meg amivel rendelkezik, és folyamatosan váltanak angolra. De most vissza a versenyre, hallgassátok, hogy Maja hogy biztatja, és hogyan segíti Noelt, elképesztő milyen szuper testvérek. Noel csak Maja miatt kezdett el mászni, mert Maja is elkezdett Noel miatt karatézni, viszont útközben mind a ketten megszerették a másik sportágát, úgyhogy most mind a kettőt nagyon szívesen csinálják, és nagyon ügyesek. Maja miután megmászta a kék falat Steve ösztönzésére, megtáltosodott. Majáról azt kell tudni, hogy nagyon sok mindenben hasonlít rám, nagyon erős félelmek vannak benne ahhoz, hogy elkezdjen valami új dolgot, vagy hogy megmerjen lépni bizonyos dolgokat. Viszont amikor ezt leküzdötte, meglépte, onnantól kezdve kvázi megállíthatatlanná válik, és valami olyan energia és erő szabadul fel benne, ami onnantól kezdve tényleg megállíthatatlanná teszi, és erőn felül teljesít, és mindegy, hogy hányszor bukik el, hányszor kell újra kezdenie, akkor is addig csinálja, amíg meg nem csinálja, amíg kész nincs, és tényleg majd meg fogjátok látni a végén, hogy remeg szegénykémnek a keze, elképesztő, ilyenkor annyira sajnálom, és olyan büszke is vagyok rá, mert annyira át tudom érezni, ami ilyenkor benne van, hogy menni kell, csinálni kell, és akkor is addig, amíg van bennem egy csöpnyi erő, addig meg nem állok. Sőt, egy-egy ilyen kudarc után, amit most is láthattatok, csak erősebbé válik, és újra kezdi. When you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Ennél a pályánál ez a nagy piros középen volt a mumus, erre átkapaszkodnia nagyon nehéz volt, mert lényegében kilengett az egész teste, és meg kellett tartania a testsúlyát és visszahúznia. Itt pedig oda átkötni arra a lilára szembe, ami szintén nagyon nehéz, nem éri el, és meg kell tartania lényegében egy kézzel az egész testsúlyát, ami hihetetlen nehéz. De nem adja fel, és azért hagyom benne ezt a részt, hogy mindenkinek motiváló lehessen, hogy soha semmit ne adjatok fel. Ez most az 5. próbálkozása volt Majának, és most sikerült.
Legyen ez mindenki számára ösztönző és egy jó példa, hogy kitartás, kudarc, többszöri újrakezdés és kemény munka nélkül nincs siker. Olyan nincs, hogy azért, mert neked könnyű. Ez csak a gyenge emberek mondják, hogy magukat igazolják. Inkább legyetek ti azok, akikre ezt mondják, mert az azt jelenti, hogy valamiben már sikert értetek el, ami mögött igenis mindig kemény munka van. És a kemény munka után jöhet a jól megérdemelt pihenés vagy jutalom, ami ez esetben az, hogy a Steve elvitte a gyerekeket egy külső mászásra, tehát hogy a gyakorlatban, a természetben megtapasztalhatják, hogy mit is jelent ez, hogy föl tudnak mászni egy nagy sziklára, hogy hogyan használják, amiket eddig megtanultak, hova kell kapaszkodni, milyen technikákat lehet használni. Mindezt gyönyörű környezetben, Madeira fennsíkján tettük, 1560 méter magasan, ami Madeira a legmagasabb pontjai közé tartozik, a neve pedig Paul de Serra. Körülbelül 40 percnyi autóútra van Funcháltól, Madeirán nincsenek nagy autóút távolságok, ilyen max. 1-2 órát lehet autózni, de nekünk már ez is sok. Megmutatom, mivel szoktuk tölteni az időt közben. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad. Dezodoroztad magad. Mit keres ott? Nadrágot az Mi? az ablakban nadrágot. Nem az enyém, a Nolli, vagy ki? Nem olyanoktól kérdeztem. Dezodoroztad. Yes. Ez a segítős. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad magad. Dezodoroztad. Bezoroztad. Az út, miután elhagytuk az autópályát, kis hegyi utakon keresztül vezet, ami nagyon sokszor felhőben van, tehát általában, amikor 1560 méterre megyünk, akkor már át kell mennünk a felhőn. Ez konkrétan így történik, hogy átmegyünk rajta, tehát itt azt gondolná az ember, hogy most már vissza kell fordulni, mert úgyse lesz semmi, legalábbis én, de hál' Istennek a férjem soha nem hallgat rám, úgyhogy mindig tovább megyünk, pedig nagyon szoktam félni már ebben a magasságban, és amikor ennyire sűrű a felhő, de aztán mindig jön az, hogy elkezd egyre világosabb lenni, érezzük, hogy a napfény egyre jobban behatol a felhőbe, és szépen elkezd foszladozni, és ez valami csoda, ez egy csodaszép történet, amikor itt kiérünk a felhőből, kitisztul az ég, és fölértünk a felhők fölé, és szikrázó napsütés van, és fölülről látjuk a sűrű felhőzetet. Ez tényleg egy csoda. A hangulat az autóban közben egyre fokozódik. Egy fél órával később. Bedezodoroztad. Dezodor. Jegyezd meg ezt a szót, hogy dezodor. Dezodoroztad magad. Bedezodoroztad magad. Bedezodoroztad magad. Majdnem. Mi? Ez jó volt? Nem. Bedezodoroztad magad. Jó, Ez volt az. Bedezodoroztad magad. Amilyen jó hangulatban telt az utunk, olyan jó hangulatban telt a mászás is, szuper volt, friss levegőn voltunk, nagyon kellemes idő volt, sütött a nap, nem volt hideg, mert itt 1560 méteren már inkább hegyvidéki időjárás jellemző. Érdemes tehát mindig hozni magunkkal, hogyha a hegyekbe jövünk, hosszú nadrágot, pulóvert, hogyha hűvösebb van, akkor fel tudjunk költözni. Ezért volt a Noel nadrágja az ablakban, mert az utolsó pillanatban szaladt visszaérte, aztán bedobta hátra. Nekünk most nem volt rá szükségünk, nemhogy nem fáztunk, hanem még melegünk is volt, még úgy is, hogy mi nem másztunk, csak a gyerekek. Braunikámnak is kincsüngött végig a nyelve, és amikor csak tudta, árnyékba húzódott. És képzeljétek, nem mi voltunk az egyetlen magyar család, ugyanis nemrég csatlakozott a mászócsoporthoz egy másik magyar család is, akiket nagyon megkedveltünk, nagyon örülünk, hogy itt vannak, nagyon ügyesek, és reméljük legközelebb már a versenyen is részt vesznek. Szia, Olivia! Come on, Noel. Come on.
Come on, come on. Nice. Noel azt mondja, én nem megyek föl, de aztán fölmegy. Okay. Wow. Well done. Ügyes vagy. So this technique, esta técnica chama-se a técnica da baleia. It's called the whaling technique because we're like a whale on top, okay? But it works, okay? When we're desperate, we're going to do the whale technique, okay? It doesn't matter. We want to get off. Rolling climb. Itt a Pau de Serra fennsíkon a remekül megmászható kisebb, nagyobb sziklákon kívül rengeteg túraútvonal található, úgyhogy aki szeret túrázni, annak is mindenképpen ajánlott följönni ide. A legveszélyesebb állat, amivel ezen a fennsíkon, meg úgy általában egész Madeirán találkozhattok, az a nyuszi. De tényleg itt semmilyen olyan állat nincs, ami kárt tehetne bárkiben. Ez volt Madeira a legnagyobb vonzereje számunkra az időjáráson és a biztonságon kívül. A bűnözési ráta ugyanis annyira alacsony, amennyire az esélye annak, hogy megtámadjon egy mérges pók vagy bármilyen vadállat itt Madeirán. Bizonyára észrevettétek a rengeteg szélerőművet, ami itt a felhők felett a fennsíkot lényegében uralja. Ez nem véletlen, a Pau de Serra ugyanis az egyetlen jelentős fennsík Madeirán, és mivel különösen kitett a szélnek, ideális helyszín a szélenergia hasznosítására. Bárha engem kérdeztek, a reptér sokkal ideálisabb lenne, ugyanis a legnagyobb szelek ott szoktak lenni, ez okozza a legnagyobb problémát a landolásoknál. Itt most megmutatok nektek egy átstartolást, amikor vagy a repülőtér, vagy a pilóta úgy dönt, hogy nem kockáztatja meg, hogy letegye a gépet, hanem közvetlenül a reptér előtt újra fölszáll. Tehát leszállás nélkül gázt ad, nem tudom, hogy kell ezt mondani, kerozint ad, és tovább száll. Ennek oka mindig a szél. De erről majd készítek külön videót, és ezt bővebben majd ott fogom kifejteni. A legtöbbször mi Madeirán élők ebből semmit észre sem veszünk, a bokor se rezzen. Egyszerűen a repülőtérnek az elhelyezkedése annyira rossz és húzatos, hogy ez okozza ezt a hatalmas zavart a légi közlekedésben. De most vissza a fennsíkra, mert még itt nem végeztem. A legszebb részek most jönnek, tényleg ámulatba ejtő, gyönyörű, amikor megvárjátok itt a fennsíkon a naplementét, és látjátok lemenni a napot a felhők fölött, az leírhatatlan, ezt látni kell. De addig, amíg lemegy a nap, megmutatom az új kütyünket, amit a csatorna 1 éves születésnapjára vettünk. Ugyanis 18-án, július 18-án tettem fel az első videómat 2024-ben. Az ezzel kapcsolatos érzéseimet, gondolataimat, a youtuberré válásom folyamatát, a döntés folyamatát, hogy egyáltalán elkezdjem, megosztottam veletek az abigélet.com-on, a blogomon, aki akarja, ott elolvashatja. A drónt még tanulmányozzuk, tanuljuk, hogy kell használni, hogy minél szebb, minél jobb minőségű és látványosabb videót tudjak nektek készíteni a jövőben is. Mielőtt útra keltünk volna a kilátóhoz, ahonnan a naplementét fogjuk megnézni, a gyerekek észrevették, hogy porzik a talaj, és ez annyira megihlette őket, hogy elkezdték ropni a magyar néptáncot, amit esküszöm nektek, hogy tőlem biztosan nem tanulták, nem látták sehol, egy percet nem éltek Magyarországon, de mondja valaki, hogy ezekben a gyerekekben nem magyar vér folyik. Csak úgy porzik a talaj alatt. Keled vágod. Ilyen is van benne. Rácsapsz a lábadra. Jó van? Na gyertek! Nézzétek ezt az utat, ahogy tart a semmibe, a végén csak felhők vannak. Én konkrétan így képzeltem el gyerekkoromban a világ végét. Megyünk, és egyszer csak potty, leesünk. És szerintem az egész világ így képzelte el Kolumbusz előtt. Ez itt a tökéletes világvége. Magyar filmesek, figyelem, itt szuper világvége filmeket lehetne forgatni. Ez az út azonban nem a világ végéhez vezetett, bár az ember úgy érzi, mintha a túlvilágon lenne, ez itt nem is földi, annyira gyönyörű tényleg, hogy hihetetlen. A gyerekek megtalálták itt is a saját kis szórakozásukat, másznak, mit lehet itt más csinálni a fennsíkon, én meg majdnem elsírtam magam a gyönyörűségtől. Tehát tényleg olyan, mintha az ember a Mennyországban lenne. A Mennyországot is így képzeltem el igazából gyerekként.
Ez itt Madeira legnagyobb mesterséges víztározója, a Lago do Pau de Serra, más néven Lago Agát. Ennek fő célja a vízkészletek tárolása, melyeket aztán a sziget vízellátására, különösen a vízerőművek működtetésére használnak fel. A fennsík ugyanis a sziget legcsapadékosabb területei közé tartozik, így ideális helyszín a vízgyűjtésre. De lássuk be, naplemente nézésre sem utolsó. És amivel még itt a fennsíkon biztosan találkozhattok, az a tehén, majd ezt követően az egész csorda, amiről később kiderült, hogy nem is csorda, hanem igazából egy család. Itt Portugáliában ugyanis ekkora családok vannak, Madeirán is már többször megfigyeltük, hogy egy étteremben, amikor egy család beül, akkor legalább 10 fős asztalt kell, hogy foglaljanak, annyian vannak. És most nem viccelek, valóban kiderült, hogy ez egy család, és nem egy csorda. Na figyeljetek, így jön az anyuka, lemaradva a családtól, mert megállt még valamit bekapni, csüng a szájából a falat, és rohan a családja után. Szerintem ez sokunk számára ismerős lehet. Én leginkább azért szoktam lemaradni a családtól, mert megállok videózni, fotózni, de azért az sem ritka, hogy napközben így jutok egy-két falathoz rohanás közben. Na mindegy, az a lényeg, hogy az anyukát az gond nélkül be tudtam azonosítani, majd kifelé menet megálltam megsimogatni ezeket a cuki kis tehénkéket, mert gyerekkorom óta nem találkoztam velük. Nagyon szép emlékeim fűződnek hozzájuk, mamáiknak volt 2, a Himes és a Rózsi. Még fejni is megtanultam őket. Viszont itt van a probléma gyökere, hogy amikor közelebb értem, láttam, hogy ezek bizony nem is tehenek, hanem bikák. Én úgy megijedtem, nem tudtam hirtelen mit csinálják, féltem, hogy ha elszaladok, utánam szaladnak, nemrég tanultuk portugálból, hogy itt még mai napig rendeznek bikaviadalokat, csak azzal a különbséggel, hogy a porondon nem szabad megölni a bikát, és néztünk is róla felvételeket. Én olyan gyorsan mentem vissza fejben az autóba, amilyen lassan csak tudtam a lábammal, hogy fel ne gerjesszem a bikát. Nagyon megijedtem. Úgyhogy el is húztunk onnan gyorsan, elindultunk haza, és mire megnyugodtam volna az autóba, és elkápráztatott a gyönyörű naplemente még az autóból is, egyből megjelent előttünk még 2, de szerencsére ezek már tehenek voltak, azoktól meg nem tartok. Na minden esetre most nekünk ennyi elég is volt a vidékből, és a vidéki életet jól felidézte bennem. Még mondja valaki, hogy unalmas itt az élet, elég fölmenni a fennsíkra, van vadszafari, adrenalin, minden, ami kell. És a hazaúton folytatódott, ami odafelé elkezdődött. Ede-de-be-de dózoroztad magad. Ede-be-de-de dózoroztad magad. 3 vagy 4. Ede-de-be-de zoroztad magad. Ede-de-be-de zodoroztad magad. Mi? Ede-de-be-de zodoroztad magad. Ede-de-be-de zodoroztad magad. Igen. Ede-de-be-de zoroztad magad. És fél óra múlva már meg is érkeztünk a hőszeretett kis funsálunkba. Hasonló videókért iratkozzatok fel, kövessetek Instán is. Én már megint elfelejtettem videó közben mondani, mindig csak a végén mondom, de igazából úgy vagyok vele, hogy aki akar, úgy is feliratkozik, aki meg nem, annak úgy is hiába mondom, úgyhogy igazából csináljatok, amit akartok, érezzétek jól magatokat, élvezzétek az életet. Sziasztok!